Szerbusztok, itt vagyunk egy újabb videóban Kelenföld vasútállomásnál, és mivel eléggé szutyok időnk van, itt pénteken szakad az eső egész nap, erre gondoltam, hogy foglalkozzunk egy kicsit a körvasúttal, és vonatból nézve tekintsük meg, hogy hogyan áll ennek az építése, hiszen gyakorlatilag minden más kültéri programnak annyi, bár van nála mesernyő, de nem hiszem, hogy a szélzaj miatt nagyon sokat értenétek, remélem, hogy ezt a felvezetőt is halljátok. Itt állunk egyébként az 1-es villamosnak a végállomásán, egy gyors körbetekintő, aztán megnézzük a vonatunkat, elsuhanunk szépen a keleti vagy Kőbánya-Kispest irányába, és akkor megnézzük, hogy hogyan áll az egész. Tartsatok! Egyébként pont az Etele plázába bementem mosdózni, Pepert nem látogattam most meg kivételesen. Ennek több oka is van, az egyik az, hogy szól a jogdíjas zene, nem szeretném, ha letiltanák a videót, 2 az, hogy alapból sem szeretik, hogyha videózol egy magánterületen, 3 pedig nem akartam zavarni másokat ezzel, úgyhogy aki szeretne, az jöjjön el, aztán köszönjön be neki. Itt láthatjátok a 21-12-es kaffot, ugye az első szériának az utolsó darabját, ugye azóta már többet is beszereztek, és ugye érdekes ez a végállomás, hiszen ugye van itt egy csonkavágány, igazából egy peron, ahonnan nem lehet felszállni villamosra, maximum tároló vágányként használhatják, hogyha az a másik 4 visszafordító vágány tele lenne, és látjátok, hogy itt gyakorlatilag az aszfaltban elvész a sínszál. Ugye ezt annó arra tervezték, hogy a 19-es villamosokat, hogyha bekötik, 1949-et, itt a Somogyi úton keresztül haladva érték volna el itt a pláza előtti teret, közös végállomása lett volna az 1-es villamossal, csak közben itt az itt lakók megtorpedózták ezt a tervezetet, emiatt nem épült ki, bár lenne még szerintem másfajta megoldás is. Nem tudom, hogy ezen miért nem dolgozik a BKK, ezt mindjárt megmutatom nektek gyorsan, még mielőtt felszállnánk a villamosra, és valami rádiós kitelepülés lesz, gondolom az Etele plázának a születésnapja alkalmából. Itt van a busz végállomás, emlékszem, gyerekkoromban rengetegszer szálltam fel itt a 7-es buszokra, most leszállóhelyként működik, és át van alakítva, tehát már parkoló is kapott helyet benne, és ott a Hyundai buszunk, amit egyszer már kipróbáltunk, a CNG üzemű, ugye ha emlékeztek, még tesztüzemben volt, aztán úgy néz ki, hogy akkor mégiscsak megvásárolta magának a volánbusz, és lenne egy másik megoldás, ami által el lehetne itt vezetni a 19-es villamost, közben itt fordul az 1-es, mutatom nektek, itt jöhetne tovább, és közben piros lámpát kapunk. Így egyszerűbb lesz, hogy átjöttem ide, szóval láthatjátok, ott van szembe a végállomás, itt simán, ahol van a Járdasziget, jöhetne át a 19-es villamos, és akkor nem a Somogyi úton, hanem itt a parkon keresztül is tudnák vezetni. Ezt az útvonalat megmutatom nektek, mert szerintem simán kivitelezhető lenne. Jó, nyilván fa kivágással járna, de itt ezen a főes területen, ami itt van mellettem, szerintem simán elférne a 19-es villamos, és akkor hát egy úgynevezett töltésen keresztül ott van velünk szembe a jelenlegi végállomás, oda becsatlakozhatna. Nem tudom, hogy elég lenne neki ez az ív, meg ugye ez a tartózkodónak a lebontásával járna, de hát kit érdekel ez a tartózkodó, hogyha az 1-es villamosnak van saját tartózkodója, tehát igazából ugyanúgy a villamosvezetők töltik a pihenő idejüket ott, tehát valójában ők átkerülnének oda, így nem lenne nagy veszteség ennek a lebontása, úgyhogy simán szerintem így közelebb érve meg lenne az ív is hozzá, bár hülyén néz neki, hogy először elindulna a vasút felé, aztán vissza a város irányába, de még mindig jobb megoldás, mint hogy itt a vasútsornál végállomásozik a 1949, és
innen kell elsétálni az aluljáróig. Ramondó vagyok, hogy menjünk a vasúthoz, kinézzünk magunknak megint egy megfelelő járművet. Nem tudom, hogy jönni fog-e olyan, ha nem, akkor Flörből tekintjük meg, úgyis csak egy irányba, Hamzsabéki út felé szeretném megmutatni az állapotokat, hiszen ott történnek a látványos dolgok, és hát akkor erről fogok most még filmezni. Tényleg nem lehet ebben a nagy esőben, meg ebben a szélben bármit is filmezni. Láthatjátok, itt van mögöttem közben egy ilyen nagyon régi telefonfülke, telefon már nincsen, csak maga a fülke van meg. Nem tudom, hogy ezt miért nem bontják el, hogyha már semmi értelme, hogy itt legyen, max esőbeállónak jó. Közben már itt vagyunk a peronon, és megérdeklődtem a jegypénztárba, hogy ne legyen ebből probléma, ne büntessenek meg, hogy hogyan lehet felszállni az Intercityre, és azt mondta a hölgy, hogy Budapest területén belül sima vármegye bérlettel is föl lehet szállni, nem kötelező helyjegyet váltani, mert itt nincsen helyjegyrendszer, úgyhogy igaz volt, ami ki volt írva, nem lesz belőle probléma. A helyjegy egyébként nem is kell, mert nem is szeretnék leülni, végigállva szeretném nektek felvenni a vonat hátuljából, hogy mi történik. Szerintem sokkal jobb választás, mint a Flirt, úgyhogy elengedem ezt az S36-ost, és várok egy olyat, ahonnan lehet nyugodtan videózni. Na, ilyet is ritkán látni, fehérre matricázott Taurus húzza gyakorlatilag a Railjetet, de ugye ez is osztrák mod, az ÖBB jelölés, úgyhogy valószínűleg az osztrákok matricázták át, mert fel akarják hívni a figyelmet az energiatakarékosságra. De mondom, ilyen furcsa dologot még nem láttam, hogy fehér Taurus húzza. Na, kihalad a Railjetünk, semmihetek, pár percen belül itt kéne lenni az Intercitynek, ami be fog minket vinni a keletibe. Úgyhogy itt álltam már a végére, hogy a legjobb helyen filmezzem. Szegény Railjetet megnézzétek meg, már meg is festették. Mivel sajnálatos módon pont előtt nem halad ki a szombathelyi Intercity, ezért kénytelen voltam a Mecsek Intercityre, Pécsből érkező vonatra felszállni, ami sajnálatos módon, mivel vezérlőkocsival közlekedett, mögöttünk volt a Siri mozdony, ezért nem tudtam hátul videózni, kénytelen voltam leülni az utolsó kocsiba, és innen az ablak mögül felvenni mindent, ami nem éppen a legtisztább volt, de azért megpróbálok megmutatni mindent, amit lehetséges. Ugye ez a Intercity is késéssel érkezett, több mint 150 perccel, hiszen 11 óra 50 helyett 14 óra 5 perckor jött meg. Láthatjátok a markológépeket, amik szintén haladnak a munkával, ahogy csak tudnak, és ugye itt van a hídfő, ami elkészült a Bartók Béla út fele, hiszen itt korábbi információk szerint teljesen cserélni fogják majd a híd szerkezetet. És amit láthatjátok, itt az oldalsó támfalakat fogják majd lebetonozni, úgyhogy itt a acélrudak már el vannak helyezve, és amikor készen lesznek majd ennek a lebetonozásával, akkor fogják feltölteni ott a talajt, hogy a töltés szintjéig tartson, és utána kezdik majd a harmadik vágányt kiépíteni. Próbáltam egyébként itt videózni, és későbbiek folyamán látni is fogjátok, hogy helyezgetem a telefont, de sajnálatos módon még mindig az ablakon lévő koszra fókuszált a telefon. De lassítottunk, mert itt az ideiglenes hídszerkezet, és több helyen megbontották a töltést, hogy átjárási lehetőséget biztosítsanak akár a gyalogosok, akár az autósok számára, hiszen ennek a töltésnek eléggé elvágó hatása van, mert a Budafoki úton, Szerémi úton, Fehérvári úton és a Bartók Béla úton kívül máshol nem lehet ezt keresztezni. Közben átjövünk szépen a Fehérvári úton, ahol szintén elkészültek már a hídpillérek. Itt még egyébként korábbi szakaszában tart az építkezés. Ha jól tudom, legutóbb, amikor itt jártam, akkor ilyen acélrudakat vertek le a talajba, illetve még több cölöpöt, hogy ne mozduljon meg itt a földréteg alattunk, ahogy haladunk, és hamarosan mindjárt elérjük a Szerémi utat. Itt is láthatjátok az állványt, valószínűleg itt is majd csinálni fogják a oldalsó támfalnak a betonozását, közben pedig átjövünk a Szerémi út felett, ahol
gyakorlatilag ideiglenes felsővezetéktartó oszlopok vannak elhelyezve, amíg tartják a egyes villamosnak a munkavezetékét, és ez le lett szerelve korábban a hídról, valamint itt a Budafoki útnál is már csinálják a hídfőket. Ugye itt is egy-egy sávon járható a Budafoki út, emiatt a 133-as elbuszok is valamikor belekeverednek a dugóba. Lesz itt majd egy érdekes pont, ugyanis itt lesz valahol majd Nádorkert vasútállomás. Itt láthatjátok is balra, hogy elég nagy terület van. Nem tudom, hogy ez a vasútállomás hogy fog megépülni, hogy először feltöltik-e oldalt a töltést, elhelyezik rajta a vágányokat, meg megcsinálják az állomásnak az egyik oldalát, és majd átterelik a forgalmat későbbiek folyamán, és megépül majd ott is az állomás másik fele, ahol most mi haladunk. Ez egy nagyon jó kérdés, majd dokumentáljuk, ahogyan tudjuk, és akkor meg fogjuk látni a folyamatot. Közben pedig már mindjárt a déli összekötő vasúti hídon vagyunk, láthatjátok, ott van a harmadik hídelem is, ahol a vágányok nem vezetnek sehová. Áthaladtunk a déli összekötő vasúti hídon, egyébként nem volt ilyen gyors az utazásunk, és nem képes még a már fénysebességre, csak én vágtam meg a felvételt, hiszen itt semmi érdekesség nincs, mert korábban már videóztam, sőt végig dokumentáltam, ahogyan cserélték ezeket, így nem akartam még egyszer ezt bemutatni nektek, mert nem is ez a lényeg itt a déli körvasútnál. Nagyon lassan haladunk valamiért Ferencváros pályaudvara, vagy Ferencváros vasútállomás, inkább így fogalmazok, nem akar beengedni minket, és láthatjátok, hogy itt is már csak 2 vágány van. Igazából a harmadik vágány idáig a hídon épült meg, sehol máshol, bár mondjuk érdekes lesz, hogy itt volt ugye ez a felsővezeték tartó oszlop, hogy fogják majd itt megcsinálni a harmadik, illetve negyedik vágányt, valószínűleg el fogják tolni az egészet, hiszen amit nem láttok, hogy a túloldalon tölt fel a föld réteget, és nem ezen az oldalon, ahol most mi vagyunk, tehát valószínűleg el lesz tolva az egész. Közben pedig bár közvágóhíd felett jövünk, ahol szintén érdekesség, hogy itt viszont már ezen az oldalon van feltöltve, illetve leegyengetve a talaj. És elnézést kérek, tényleg nem vagyok szakmai, nem vagyok építész, nem vagyok vasutas sem. Próbálom naívan elmondani, ahogyan csak tudom, laikusan az én szemszögemből, hogy mit látok. Ha valaki jobban tudja ezeket a szakszavakat, akkor nyugodtan bárkinek lehetősége van videót készíteni, készítsen róla, szívesen meg fogom nézni, tanulni fogok belőle, és legközelebb, hogyha kimegyek én is videózni, akkor már én is fogom használni ezeket a szakszavakat, bár tudom, hogy szakmailag Becski Andris szokott még felvételeket készíteni erről, úgyhogy őt is próbálom figyelni, és hogyha valami olyasmit mond, akkor megpróbálom majd beleépíteni a következő videóimba, hiszen én így tanulok. Közben pedig elég lassan, mindjárt Ferencvárosban vagyunk, és itt meg is szakítom a videót, hiszen innentől már semmi érdekesség. Beértünk a keleti pályaudvarra, annyira gyűlölöm ezt a szutyok időt. A lényeg az, hogy amennyire tudtuk, csak lefilmeztük. Hát nagyon sajnálom azokat, akik ezzel a Mecsek Intercity-vel mentek, hiszen gyakorlatilag balhé alakult ki Kelenföldön. Majdnem összeverekedtek a kalauzzal, aki nem tehet semmiről, mert az a pécsi Intercity, amivel jöttünk, az eredetileg ön dél felé érkezett volna idebe. 12 óra után kicsivel, mert 11:50-re volt kiírva Kelenföldre, és hát olyan nagyjából 20 perc ide a útvonattal, úgyhogy gyakorlatilag akik Kelenföldön álltak délután 2 órakor, azok már több mint 150 percet vártak arra, hogy eljussanak Pécsre, és az a vicces, hogy ugyanezt a vonatot fordítják vissza, úgyhogy ilyenkor a mozdonyvezetőt is sajnálom, akinek alig van ideje bármit is csinálni, megfordulnia kell vissza. Sajnos ez a MÁV, gyerekek, nem tudok erre mit mondani. Ez a videó született meg így, majd ha
vége van ennek a szutyok-eses időnek, akkor ígérem, lesznek majd jobb tartalmak, mert emiatt meghiúsult az eredeti projekt is. Ugye ma folytattuk volna a Vlogolok veled című műsort egy újabb vendéggel, de el kellett nappolni az egészet, mert konkrétan nem lehet semmit videózni ilyenkor. Ezért is esett erre a választás. 2 hónap alatt egyébként nagyon sokat haladtak a fiúk, és hát reméljük, hogy 3 éven belül már kész lesz ez a déli körvasút. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor mindenképpen lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!